Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Gopi Janna Varava Jaya Girivardhari Jaya Janna Vallabha Jaya Girivardhari Jaya Girivardhari Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Rama Rama Hare Hare
Krishna Krishna Hare Hare Radhe Rama Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Giridharadhari Jaya Giridharadhari Shri Gaudiya ki Shri Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki Bolo Giriraj Maharaj ki Shamakun Radhakun Giri Govardhana ki Grantadai Srimad Bhagavatam ki Gaur Premanande Hari Hari Bol Samadhita Bhaktivinoda ki All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Shri Prabhupada. Narayanam Namaskrityam Naram Shaiva Nirottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudirayan Vedi Ramayaneschaiva Purane Bharate Tata Adavante Chamadricha Hari Shaivatugiyate Mukam Karoti Vachalam Bangum Langayate Girim Yat Kripa Tamaham Vande Shri Gurum Dinataranam Paramananda Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya
Goragraganya gana gocha goloruharam Goranga guratama gopyara kopa briksham Gopala gada ratidam Yati singha gora Govinda deshi kavaram satatam namami. So, in our last session, we spoke something about chapter 49 of the 10th canto. Az előző alkalommal a 10-ének 49. fejezetéről beszéltünk egy kicsit. Which speaks about Jarasandha attacking Mathura 18 times. Amelyik arról beszél, hogy Jarasandha 18 alkalommal támadja meg. And we spoke something about according to Bhaktivinoda Thakur, the meaning of Braj Lila, the meaning of Mathura Lila, and the meaning of Dwarka Lila. És beszéltünk valamit Bhaktivinoda Thakur alapján arról, hogy mi a jelentése a Braj Lilának, Mathura Lilának és Dwarka Lilának. And how Vrindavan is a place of sweetness. És arról, hogy Vrindavan az édesség helye. But when a Krura comes, there's some more information then, and some knowledge. Then Krishna leaves and he goes to Mathura. De amikor jön Akrura, akkor jön egy kis tudás vele, több információ, és akkor Krishna elmegy Mathurába. And then Jarasandha attacks Mathura. És aztán Jarasandha megtámadja Mathurát. Does anybody remember the names of the two daughters of Jarasandha? Valaki emlékszik Jarasandha két lányának a nevére? Asti and Prapti. So Jarasandha attacked 18 times, and Bhaktivinoda Thakur gives a purport to that number. Jarasandha 18-szor támadta tehát meg Mathurát, és Bhaktivinoda Thakur elmagyarázza ezt a számot. Does anybody remember what that number means? Why 18? Erre emlékszik valaki, hogy miért 18-szor? It's 10, which is the Das Vida Samskars, the 10 different samskars. Volt a Dasa Vida Samskara, a 10 különböző samskara, és that leaves 8 more. What's van 8. 4 varna, 4 ashrama. Right, 4 varnas and the 4 ashrams. And the last of which is karma sannyas. És az utolsó ebből a karma sannyas. And then Krishna goes to Dwarka. És akkor Krishna elmegy Dwarkába. So today we want to speak something about chapter 50. Ma az 50. fejezetről fogunk kicsit beszélni. We're driving in the car very quick, and if you don't watch out the window very carefully, you won't see everything. Nagyon gyorsan vezetünk az autóban, és ha nem néztek ki az ablakon, akkor nem láttok majd semmit, minden elmegy gyorsan. So this chapter speaks about how Krishna establishes the city of Dwarka. Ez a fejezet arról beszél, hogyan alapozza meg Dwarka városát Krishna. And how Krishna defeated Jarasandha. És arról, hogyan győzte le Krishna Jarasandhát. We started actually with this chapter. It was chapter 50 we started with last week, I'm sorry. Elkezdtük, bocsánat, rosszul mondtam, elkezdtük az 50. fejezetet igazából. So we suggested a purport to Krishna's Mathura and Dwarka Lila, a reason why those pastimes are there. We suggested a purport. I heard everything, just Mathura. finding the right word. Suggested. Mi feljöttünk egy javaslata, hogy mi a magyarázata ennek a Mathura és Dwarka kefteléseknek. Because everything is based on Braj Lila. Minden a Braj Lilán alapul. So does anybody remember what was the purport that we suggested? Emlékszik valaki, hogy mire gondoltunk, hogy mi a magyarázata ezeknek a kefteléseknek? Based on the teachings of our 6 Goswamis and Chaitanya Mahaprabhu. A 6 Goswamik és Chaitanya Mahaprabhu alapulva. They gave a unique perspective to the Bhagavatam which hadn't been there before.
egy egyedülálló perspektívába állították a Bhagavatamot, valamiről beszéltek, amiről eddig nem beszélt senki. You don't remember. That's okay. Nem emlékeztek, nem baj. So let me just ask you a different question then. So we were hearing about what was going on in Mathura. Akkor így kérdezem, hallottunk arról, hogy mi folyik Mathurában, and we were hearing from Jiva Goswami what was going on at the same time in Vrindavan. És Jiva Goswamitól arról is hallottunk, hogy ugyanabban az időben mi történt Vrindavanában. So who remembers what was going on in Vrindavan? Ki emlékszik, hogy mi folyik Vrindavanban? They are waiting for Krishna. They're waiting for Krishna, but what specifically were they doing? De mit csináltak? They were sad. They were sad. They weren't having parties. Igen, nem bulisztak. They were talking about the pastimes that were taking place in another place. Exactly. There were messengers coming. Krishna sent a letter. News was coming from Mathura. Jöttek az üzenetek, Krishna küldött levelet, jöttek a hírek Mathurából. And they were all gathered together like we are today and hearing about that. És mindannyian összegyűltek, mint ahogy ma mi is összegyűltünk, és hallottak erről. The Bhagavatam is not a book about material science. A Bhagavatam nem az anyagi tudományról szóló könyv. It's not a book about dharma. Nem a dharmáról. It's not a book about artha or making money and how to establish a community. Nem az artáról szól, nem arról, hogy hogyan teremtsünk elő pénzt és alapozunk meg közösségeket. It's not a book about kama or sex life and how to have a good wife and a good family. Nem a kámáról szól, a nemi életről, vagy arról, hogy hogyan alapozunk meg egy szép családot, hogyan szerezünk feleséget magunknak. Nor is it a moksha shastra like the Upanishads or Vedanta Sutra where the literatures are meant to give liberation. Nem is moksha shastra, mint a Vedanta Sutra és az Upanishadok, ahol a felszabadulásról lenne szó. Those four kinds of literatures, the Dharma Shastras, the Artha Shastras, the Kama Shastras, and the Moksha Shastras, are understood by people whose mind is tuned into those particular proclivities. Ez a négy dolog, ez a Dharma Shastra, Artha Shastra, Kama Shastra és Moksha Shastra, ezeket az írásokat azok értik meg, akik teljesen rá vannak állva ezekre az életcélokra. Why is it so hard for people to understand Srimad Bhagavatam? Miért olyan nehéz az embereknek megérteni a Srimad Bhagavatamot? Because Acharyas has said Srimad Bhagavatam is a bhava granta. It's a book which is all about feelings. Mert az ácsarjáink azt mondják, hogy a Srimad Bhagavatam egy bhava granta, az érzésekről szól. And therefore Sri Damodar Goswami, he recommends Swarup Damodar Goswami. Ezért Swarup Damodar Goswami azt javasolja, Jaho Bhagavata Pada Vaishnavas Ekanta Ashray Kora Chaitanya Charani. If you want to understand Srimad Bhagavatam, hogyha meg akarod érteni a Srimad Bhagavatamot, you have to take shelter of you have to hear from a devotee, akkor kell hallanod egy baktától, and you have to take shelter of Chaitanya Mahaprabhu. És menedéket kell venned Chaitanya Mahaprabhunál. Otherwise you can't understand it. Máskülönben nem lehet megérteni. So the meaning of these later chapters of Srimad Bhagavatam is the residents of Vrindavan feeling separation. A jelentése ezeknek a Bhagavatam késői fejezeteinek az az, hogy hogyan érezték a Brijbászik elkülönülés Krishnától. They're hearing about these pastimes and it's churning their hearts. És közben hallanak ezekről a kettelésekről, és ez köpüli a szívüket. So every day all the residents in Vrindavan are coming together and they're having Bhagavatam class. Így aztán a Brijbászik minden nap összegyűlnek és Bhagavatam leckét tartanak. While the Bhagavatam is still happening. Mi alatt a Bhagavatam még történik, még folyamatban van. So that's the 50th chapter. I want to look a little bit at chapter 51 today. Ez az 50. fejezet, és most az 51. fejezetre. This chapter is called The Deliverance of Muchukunda. Fejezetbe fogunk kezdeni.
aminek a címe Mucsukunda felszabadítása. And it speaks about how Krishna caused Muchukunda to kill Kalayavana. És arról beszél, ahogyan Krishna arra vette rá Mucsukundát, hogy megölje Kalajavanát. So when the residents of Vrindavan, they heard about Jarasandha attacking Mathura 18 times, amikor Vrindavan lakosai hallottak arról, hogy Jarasandha 18 alkalommal megtámadta Mathurát, Nanda Maharaj had a festival. Nanda Maharaj ünnepséget rendezett. And this is the spirit of our festivals. És ez a szellemisége, hangulata a mi fesztiváljainknak. He heard that Krishna had defeated Jarasandha 18 times, so he called for everybody to come and say, we're going to have a party today. Hallotta, hogy Krishna 18 alkalommal legyőzte Jarasandhát, ezért összehívott mindenkit, hogy bulizzunk. And what's the center of the party? És mi a központja? The Krishna Katha. A Krishna Katha. Hearing about how Krishna had defeated Jarasandha. Arról hallani, hogy hogyan győzte le Krishna Jarasandhát. And then some people sang some songs about it, and they did kirtan. És aztán van, aki énekel róla, kirtanoznak. And they worshiped the Brahmins. Imádják a brahmanákat. They gave some charity. Adományokat adnak. And they did some rituals to give auspiciousness to destroy Krishna's enemies. És kedvezőséget teremtenek bizonyos dolgokkal, hogy segítsenek Krishnának legyőzni az ellenségeit. In churches and mosques and temples and synagogues all over the world, people do religious ceremonies. A templomokban, zsinagógákban, az emberek mecsetekben, az emberek mit csinálnak? Hát vallásos cselekedeteket végeznek. But their purpose is something selfish. De a céljuk az önző. Because they want to get some money. A pénzért csinálják. They want some auspiciousness for their children. Vagy kedvezőséget szeretnének a gyermekeiknek. Some marriage, some education. Az oktatásuk, vagy a házasságuk érdekében. But none of them are actually doing those ceremonies and rituals for the pleasure of God. De senki nem végzi ezeket a szertartásokat Isten örömére. Only in Vrindavan. Csak Vrindavanában. Mm-hmm. So, Jarasandha, he attacked so many times. Jarasandha sokszor megtámadta tehát Krishnát. And Jiva Goswami, he says that the residents of Mathura, the first few times that Jarasandha attacked, they were frightened. És Jiva Goswami azt mondja, hogy Mathura lakosai az első pár alkalommal, amikor Jarasandha megtámadta őket, akkor még féltek. But after that, when Jarasandha would attack, they just laughed. De a későbbiekben, amikor Jarasandha támadott, akkor csak nevettek rajta. Here's this stupid idiot again coming to attack us. He doesn't understand Krishna's just going to make him look like a fool again. Itt ez a kis idióta megint megtámadott minket, nem érti, hogy Krishna teljesen hülyét csinál majd belőle. So at least we should approach Mathura consciousness. Legalább a Mathura tudatot közelítsük meg. And when these problems come, és amikor jönnek ezek a problémák, did you hear? Russia's attacking Ukraine. Hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát. Oh my God. Or this thing's happened, or that thing has happened. We have so many dramas in our lives. Vagy ez történik, az történik, annyi dráma van az életünkben. Maybe the first few times these things happen, we can be a little afraid and worried. Maybe az első pár alkalommal, amikor ezek történnek, egy kicsit félünk és kicsit aggódunk. But after a while you just laugh. This is what Krishna's doing in this world. De utána már csak nevettek, hogy ezt csinálja Krishna ebben a világban. My Guru Maharaj, he once said that this world is like a football match. A Guru Maharajom egyszer azt mondta, hogy ez a világ olyan, mint egy foci meccs. And sometimes the ball is with one team, sometimes the ball is with the other team. És a labda hol az egyik csapatnál van, hol a másiknál. Sometimes the ball is up in the air. Néha a levegőben. And Krishna's just watching and getting pleasure from it. És Krishna csak figyeli, és ebből kap örömet. We don't take it so seriously. Nem veszük olyan komolyan. So I'd like to read some things from this 50th chapter. Szeretnék tehát olvasni egy kicsit ebből az 52. fejezetből.
This is text number 43. A 43. The 50th chapter. Astadang samma sangrama agamini tad antara narada preshito viro yavana pratyadrishyata. Just as the 18th battle was about to take place, a barbarian, this is chapter 50, text number 43. Yeah, I said 51. Yeah, we're still in 50. Megtalálod gyorsan 43-as, 50-43. 50:43. Just as a battle was about to take place, a barbarian warrior named Kalayavana, sent by Narada, appeared on the battlefield. Sorry about that. Mondjam, vagy mondják? Olvasd fel. Kért tőlem most valami áldást, ó Szent Király. Teljesíteni fogom. Nem ez az? 10, nagyon mondom. 52-es. Amikor a 18. csata már majdnem elkezdődött, egy barbár harcos, Kalayavana, akit Narada Muni küldött, megjelent a csatamezőn. So the Bhagavatam says, Astadasama, that on the 18th time. A 18. alkalommal mondja a Bhagavatam. And we spoke about Bhaktivinoda Thakur's explanation of the importance of that. És beszéltünk Bhaktivinoda Thakur magyarázatáról, ennek a számnak a jelentőségéről. So pratyadrishyate, the verse describes that Kalayavana appeared there. A vers azt mondja, hogy Kalayavana megjelent ott. Jiva Goswami explains that he came quickly. És Jiva Goswami azt mondja, hogy gyorsan jött. And the verse describes that Narada Preshito, that Narad Muni, he sent Kalayavana. És a vers azt magyarázza, hogy Narada maga küldte Kalayavanát. Narad Muni does a lot of strange things. Narada Muni egy csomó furcsaságot csinál. He told Kamsa that actually the eighth child of Devaki wasn't killed. Megmondta Kamszának, hogy Devaki 8. gyermeke igazából nem lett megölve. And you don't know, any of the babies in Braj might be demigods, so you should just kill them all. És nem tudhatod, Brajában bármelyik gyerek félisten lehet, ezért csak öld meg az összeset. It's not the way devotees generally speak. Általában a bakták nem így beszélnek. And here we're hearing that Narad Muni, he sent this big demon to attack Mathura. És most meg arról van szó, hogy Narada Muni ezt a nagy démont elküldte, hogy támadja meg ő is Mathurát. So who was this Kalayavana? Ki ez a Kalayavana? Why did Narad Muni send him? És miért küldte őt Narada Muni? This is just a little side glance of our discussion. Csak egy ilyen mellékszál. So our acharyas, Jiva Goswami and Sanatana Goswami and Vishwanath, they tell a story from the Vishnu Purana. Az ácsarjáink, Jiva Goswami, Sanatana Goswami és Vishwanath elmondja a történetet a Vishnu Puránából. The Vishnu Purana explains, A Vishnu Purana elmondja, Gargyam Gosham Dvijam Shyala Sanda Ityuktavan Dvija Yadunam Sanido Sarve Jahasur Yadavastada. That one day, Gargya Muni, he was ridiculed by his brother-in-law. egy napon Gaudiya Munit kigúnyolta a sógora. Gargya was a son of Garga Muni. Gaudiya, ő Garga Muninak a fia. And they said, man, you're just like a woman, you're just useless, you don't have any strength. Haszontalan vagy, mint egy nő, semmi erőd nincs. And when the members of the Yadu dynasty heard that, they all started laughing at him. Amikor a Yadu dinasztia tagjai ezt meghallották, mindannyian kacagásra kapattak. That wasn't very nice. Nem volt nagyon szép dolog. And Gargya, he became very angry. Gaudiya nagyon bedühödött. So then he just left. Elment onnan. And he decided that I'm going to do some austerities. I want to have a son who's going to terrorize those rascals.
És úgy döntött, hogy lemondásokat fog végezni, és ezeknek a vezetéseknek az eredménye az legyen, hogy legyen egy olyan fia, nagyon szeretett volna egy olyan fiút, aki terrorizálni fogja ezeket a személyeket. So for 12 years, he just ate powdered iron. 12 évig vas port evett. And he worshipped Lord Shiva. És az Úr Shivát imádta. Maybe you've heard of Kalapahad. Hallottatok Kalapahadról? Kalapahad was, it's a long story. Actually, he came from Ramakeli, the village of Rupa and Sanatana Goswami. Kalapahad eredetileg Ramakeli falujából származik, Rupa és Sanatana Goswami falvából. He was a Hindu who lived about 300 years ago. Hindu volt, aki 300 évvel ezelőtt élt. And it's a long story. The daughter of a Muslim ruler fell in love with him. Hosszú történet, de egy muzulmán uralkodónak a lánya szerelmes lett belé. She told her father, she's like a young 14-15-year-old girl, Dad, I want to marry him. 14-15 éves kislány megmondta az apukájának, apu, nagyon szeretnék hozzá menni. Her father said, no, he's a Hindu, you can't marry him. De az apja mondta neki, hogy nem, figyelj, ő hindu, nem mehetsz hozzá. She said, if I can't marry him, then I'm going to kill myself. Ha nem mehetek hozzá, akkor megölöm magam. So then the father went to Kalapahad and he said, you should marry my daughter. Így aztán az édesapa elment Kalapahadhoz, és mondta neki, hogy vedd el a lányomat. Kalapahad said, I can't marry your daughter, she's a Muslim, I'm a Hindu. Nem vehetem el, hát én hindu vagyok, ő meg muzulmán. The father took out his sword and put it to Kalapahad's neck. He said, you should marry my daughter. Kivette az édesapa a kardot, oda tette Kalapahad nyakához, és mondta, hogy vedd el a lányomat. Kalapahad said, oh, very good idea. Yes, I should marry your daughter. Milyen jó ötlet. Mindenképpen. So he married this Muslim girl, and because of that he lost his caste. This is history. Ez történelmi esemény megtörtént. Elvette ezt a muzulmán lányt, és ezzel elvesztette a hindu kasztját. Kalapahad wanted to do some kind of prayashchitta, some atonement to overcome that fault. Kalapahad akart valamilyen prayashchittát végezni, valamit, amivel legyőzheti ezt a hibáját. So he went to the Supreme Court of the Hindus in India. Elment az indiai hindu legfelsőbb bíróságra, which is a Mukti Mandap in the Jagannath Puri temple. Ami a Mukti Mandap a Jagannath templomban. And there's a lot of learned Brahmins there. Sok tanult brahmana ott volt. So he went to them and he said, you know, I was forced to marry this Muslim girl, and what should I do? Oda ment és mondta, hogy arra kényszerítettek, hogy elvegyem ezt a muzulmán lányt, most mit csináljak? And when they heard that from him, they became furious. És amikor ezt meghallották tőle, akkor said, nagyon dühösek. What are you doing in the Jagannath temple? Get out. Azt mondták neki, hogy mit csinálsz a Jagannath templomon belül? You can't be in here. Go away. Nem lehetsz itt, menj innen. And Kalapahad fell at their feet, said, please, what can I do? És Kalapahad leesett a lábaik elé, hogy kérlek, mit csinálhatnék? And they just kicked him. Ők meg megrúgdosták. So then Kalapahad said, okay, I'll be back later. Kalapahad mondta, hogy jó, hát akkor később visszajövök. He went back to his father-in-law and he said, you know, I'd like to become a general in your army. És visszament az apósához, és azt mondta neki, szeretnék tábornok lenni a hadseregedben. And Kalapahad then took this army, this is like, I don't know, in the 1700s. Ez az 1700-as évekről beszélünk. And he marched on Orissa. És bevonult Orisszába a hadseregébe. And wherever he went, and there's many places, he destroyed so many temples and broke so many deities. És bárhol is volt, és nagyon sok helyen volt, ott egy csomó templomot lerombolt, és nagyon sok murtit. All because some Brahmins in the Jagannath Mandir treated him in a harsh way. És azért, mert a Jagannath templombeli brahmanák
nagyon csúnyán bántak vele. So this is the same point in this pastime, that this Gaudiya, the son of Garga Muni, was insulted by the members of the Yadu dynasty. Itt ugyanerről van szó ebben a történetben, hogy Garga Muni fia, őt megsértették a Yadu dinasztia tagjai. So we should be careful. Don't make fun of devotees. Legyünk óvatosak, ne gúnyoljuk ki a baktákat. Someone has a hard time or something. Be sympathetic. Don't make fun of them. Ha valakinek nehézségei vannak, legyünk együttérzőek, és sose gúnyoljuk. They may turn into a very powerful enemy. És ha gúnyoljuk, akkor lehet, hogy nagyon nagy hatalommal rendelkező ellenség lesz. So Garga was so angry. For 12 years, he didn't eat anything. He just ate ground up iron. Szóval Garga annyira dühös lett, hogy 12 évig csak vasport. He worshipped Lord Shiva. Shivát, az úr Shivát. Then Lord Shiva appeared before him and said, well, it's pretty good. You're just eating ground up iron and worshipping me. I'll give you a benediction. What do you want? Az úr Shiva mondta neki, hogy hát elég jól csináltad ezt a vasport enni, meg ennyi vezeklést végezni, adok egy áldást, mit szeretnél? I want to have a son who's going to chastise those Yadu dynasty members. Olyan fiút akarok, aki meg fogja büntetni a Yadu dinasztia tagjait. So he got a benediction from Lord Shiva. Kapott is erre áldást az úr Shivától. And then he went back home. És aztán hazament. And the Vishnu Purana says that the king of the Yavanas, his wife, had never given birth to any children. És a Vishnu Purana azt mondja, hogy a Jávanák királynője sosem szült. So Garga Muni, I don't know, he worked out some deal or something, and he approached the wife of that king, and he had a son with her. És akkor Gargiának ezzel a Jávanak királynéval lett egy fia. And that son, valahogy megbeszélték, hogy ezt meg lehet oldani. that son was Kala Yavana, a black Yavana. Mm-hmm. És ezt a fiút Kala Jávanának hívták, a fekete Jávanának. And he was very, very powerful. És nagyon hatalmas volt. So if you have a lot of strength and power, hogyha sok erőd van, if you have a lot of knowledge, ha nagyon okos vagy, you've worked really hard to collect a bunch of information, nagyon keményen dolgoztál, hogy egy csomó információt összegyűjtsél, you have to do something with it. akkor muszáj csinálni vele valamit. If you have a lot of knowledge, you got to go and debate with people to show how strong you are. Hogyha egy csomó tudást begyűjtöttél, akkor muszáj vitatkozni emberekkel, hogy megmutass, hogy milyen sok információt összegyűjtöttél. If you're like Kartavirya Arjuna with 1,000 arms, you just got to go and fight with somebody. You got to do something. Hogyha olyan vagy, mint Kartavirya Arjuna, akinek 1000 karja van, akkor muszáj harcolnod valakivel, hogy megmutassad a So like Kartavirya Arjuna, Kalayavana approached Narad Muni to ask advice. Kartavirya Arjunához hasonlóan Kalayavana is odament Narada Munihoz, hogy tanácsot kérjen tőle. Who can I fight with? Kivel harcolhatok? Where can I find a good fight? Hol lehet egy jó harcot? So Narad Muni told him, Narada Muni elmondta neki, you should go to the members of the Yadu dynasty. menj el a Yadu dinasztia tagjaihoz. So this verse says, Narada Preshito, Narad Muni sent Kalayavana. Ez a vers ezért mondja, hogy Narada küldte őt. And text 44 describes. A 44. vers leírja. Rurodo mataram hecha trishibir mlachakoti bihi niloke chapratidvanvo vrishnin sutvatma samitan. Ez a Javana Mathura falai alá vonult, és 30 millió barbár katonával ostrom alá vette a várost. Sohasem talált még olyan emberi lényt, aki vetétársa lehetett volna, és méltó lett volna arra, hogy megvívjon vele. Ám azt hallotta, hogy a Vrishnik méltó ellenfelei lennének. He came with 30 million Yavana soldiers to attack Mathura. 30 millió Javana katonával jött, hogy ostrom alá tegye Mathurát. And all because some devotees decided to make fun of him and laugh at him. És azért, mert valami bakták kitalálták, hogy kigúnyolják és kinevetik. It's something to think about. Ezen elgondolkodhatunk. So, text 47 describes. A
A 47. vers elmondja. Krishna was thinking to himself. He was speaking with Balaram. Krishna azt gondolta magában, Balarámával beszélt. That this Kalyavana has come. Jött ez a Kalyavana. And if we have to fight with him, at the same time Jarasandha comes. És ha kell vele harcolni, és ugyanebben az időben esetleg megjön Jarasandha is, then it's going to cause a problem because we can't deal with both armies at the same time. akkor ez egy problémát fog okozni, mert nem tudunk mind a két hadsereggel egy időben elbánni. Jiva Goswami describes in his commentary a special purport to Krishna's thinking, though. Jiva Goswami a magyarázatában ehhez egy különleges magyarázatot fűz. That really Krishna was thinking about the residents of Vrindavan. Hogy valójában Krishna Vrindavan lakosaira gondolt. That if Jarasandha comes and attacks while we're dealing with Kalyavana, then something might happen to the residents of Braj because they're not far away from Mathura. Arra gondolt Krishna, hogyha Jarasandha is megjön ugyanebben az időben, amikor Kalyavana megtámadott minket, akkor lehet, hogy valami történik a Brijbászikkal, mert ők nincsenek olyan nagyon messze. Krishna's concerned about the devotees in Braj. És Krishna aggódik a Brijbászik miatt. So text 48 describes. Így a 48-as vers. Tasmad aja vidayashamo durgam dvipada durgamam tatra gyatin samadaya yavanam gatayamahe. 48. Mondjad magyarul, persze. Nyomban építünk hát egy erődöt, melyet emberi lény nem lesz képes bevenni. Vigyük oda rokonainkat, és aztán öljük meg a bolgár királyt. That we should build a big fortress that nobody can come in. Hogy építsünk egy olyan erődöt, ahova senki nem képes majd behatolni. In the Harivamsa Purana, this pastime is described also. A Harivamsa Puránában is leírják ezt. That Krishna was thinking to himself that really now Mathura is expanding so much. We've got suburbs coming up and new housing projects and so many things. Krishna így ezen gondolkodott, hogy Mathura annyira terjed kifele, hogy vannak ezek az új városrészek, jönnek el lakónegyedek. And what's going to happen, Mathura is going to spread all the way into Vrindavan. És ami megtörténhet, hogy előbb-utóbb Mathura eljut, kiterjeszkedik egészen Vrindavanáig. And that's not good. És ez nem jó. So we need to make a separate place. Kell, hogy egy külön helyen legyünk. So motivated by this desire to keep Vrindavan pure, Azzal a vággyal motiválva, hogy Vrindavant tisztán tartsa, Krishna decided to create Dwarka. hogy megtartsa Vrindavan tisztaságát, ezzel a vággyal a szívében. So Dwarka, Krishna Dvárakát. Dwarka and the Dwarka Lila is a result of Vrindavan, the Braj Lila. Így aztán a Dváraka és Dváraka Lila az Vrindavannak az eredménye. Krishna was thinking to himself, Jiva Goswami says that the residents of Vrindavan, they'll start feeling crowded by the expansion of Mathura. Krishna azt gondolta magában, hogy Vrindavan lakosai kezdik majd úgy érezni, hogy be vannak szorítva így a mathurai terjeszkedés miatt. And Krishna was thinking to himself that they may be in danger. És Krishna arra is gondolt, hogy lehet, hogy veszélybe is kerülnek. And then Krishna was also thinking that I almost relieved their feelings of separation by sending Uddhava. És aztán Krishna azt gondolta, hogy hát majdnem sikerült az elkülönülés érzéseit a szívükben kioltanom azzal, hogy elküldtem Uddhavát. But if I stay here in Mathura, then some of my enemies, they may figure out that I'm very attached to the residents of Vrindavan. De ha itt maradok Mathurában, akkor az ellenségeim egy része lehet, hogy megérti, hogy mennyire ragaszkodom Vrindavanhoz. So I have to act like I don't care about them. Ezért muszáj úgy cselekednem, mint hogyha nem törődnék velük. And I have to leave. És ezért el kell mennem innen. So Krishna was speaking like this with Balaram. Így beszélt Krishna Balarámával. And then he decided to build this amazing fortress in Dwarka. És úgy döntött, hogy ezt a fantasztikus
erődöt megépíti Dvárakában. So that's the point of this chapter. I'd like to read to you texts 50 to 53. Az 50-től az 53. versig fogjuk olvasni. Which ez a lényeg ennek speaks something about Dwarka. helyzetnek. És ez a vers, ez az 50, ez a 3 vers pedig leírja. Believe it or not, our point is going to be today about Kurukshetra and Jagannath Puri. Emlékezzetek, hogy Kuruksetráról és Jagannath Puriról beszélünk. This is kind of a long journey to get there. Csak ez egy ilyen kis kitérő az úton. So text 50 describes. Hosszú itt, hogy mire odaérünk. Drishyate yatahi tvastram vigyanam shipanaipunam ratya chatvara vitibir yata vastu nivinirmitam sudadhrumulato dhyana vichitra pavananvitam. So it speaks about the opulence of Dwarka. Dváraka bőségéről beszél. You can read the translation. A város épületei Vishvakarma teljes tudományának és mesteri építészeti tudásának jegyeit magukon viselték. Szerte mindenhol széles sétányok, kereskedelmi utak, tágas földeken elterülő udvarok, ragyogó parkok és mennyei bolygókról származó fákkal és növényekkel teli kertek sorakoztak. A kapuk tornyain arannyal borított kvarckristály tetejű kupolák magasodtak az égig. Az arannyal fedett házak bejáratát aranykorsókkal ékesítették, tetejük égkövekkel volt kirakva, a padlót pedig értékes maragddal díszítették. A házak mellett ezüstből és bronzból készült kistárakat, raktárakat és istálokat építettek. Bennük a legnemesebb paripákkal. Minden házhoz tartozott egy őrtorony is, valamint egy templom, ahol a ház istenségét imádták. A város, melyben mind a 4 társadalmi rend tagjai helyet kaptak. Sri Krishnának, a Jaduk urának palotái tették különösen csodálatossá. So a few words are significant in this verse. Drishyate. Egy pár szó különösen jelentős ebben a versben, az első az a drishyate. It's seen. We should look at this pastime. We should look at this city. Nézzük meg ezt a látható. Nézzük meg ezt a keftelést. And what's going on in this city? És mi folyik ebben a Twastram Vigyana Shilpa Naipunam. This Shilpa Naipunam, this person who's very, very expert in architecture, ez a Shilpa Naipunya, ez a nagyon kiváló építész, who's the son of Twasta, akit Vasta Vishvakarma. fia, Vishvakarma. So this would take a long time to explain. She understands. Ez sok időben telik majd, hogy ezt elmagyarázzuk. But Vishvakarma is very significant being mentioned here. De nagyon jelentős, hogy Vishvakarma nevét említik itt. And if you ride with us in the car on our long journey to Kurukshetra and then Jagannath Puri, we'll hear more from Rupa Goswami and from Sanatana Goswami about the significance of Vishvakarma in this pastime. És ha benn maradtok az autóban, amivel a hosszú úton megyünk Kurukshetra felé, akkor még fogunk hallani Rupa Goswamitól és Sanatana Goswamitól Vishvakarma jelentőségéről. All that I can say is this Drishyate, we should look at it. Just remember. Most csak annyit mondok, hogy Drishyate. Nézzük meg ezt, emlékezzünk erre. So what should we look at? Mire? We should look at how this city was built by Vishvakarma. Azt nézzük, hogy hogyan építette ezt a várost fel Vishvakarma. Huge buildings topped with gold. Nagy, hatalmas épületek, amelyeknek aranyteteje van. And the upper levels were made out of crystal quartz. És a felső szinteket kristálykvarcokból csinálták. The houses were covered with gold. A házakat arannyal fedték be. The roofs were made out of jewels. What was made of the jewels? The roofs. The roofs. A tetőket meg ékszerekkel rakták ki. The floors were made out of emeralds. A padlók gyémántból, nem. Smaragd, And the storerooms where they would keep the grains and the places where they kept the horses, those places were made out of silver. A nemes karipáknak az istállói pedig ezüstből voltak. So in Dwarka,
we find intense opulence. Dvárakában hatalmas gazdagságot találunk. So I finally got to our point today Végre eljutottam a lényeghez, that I wanted to come to. amiről szerettem volna beszélni, amiről ezzel akartam. Because the Bhagavatam, as we spoke in the beginning, is a Bhava Grantha. It's a book about feelings. Arról beszéltünk, hogy a Bhagavatam egy Bhava Grantha, az érzésekről beszél. It's a book about the feelings of the residents of Vrindavan. Vrindában lakosainak az érzéseiről beszél. So the purpose of this Mathura Dwarka Lilas is to understand the feelings of the residents of Vrindavan. Tehát ennek a Mathura Dwarka Lilának a célja az az, hogy megértsük Vrindában lakosainak az érzését. Generally, it's said that Aishvarya Priti Sankuchita, that opulence makes love shrink. Általában azt mondják, hogy Aishvarya Priti Sankuchita, hogy a bőség, a gazdagság az csökkenti a szeretetet. And therefore, we're not interested in pastimes in Vaikuntha. Ezért nem érdekelnek minket annyira a vajkuntai We're not kettelések, interested in pastimes in Dwarka. vagy a dvarkai kettelések. But here we're finding out from Jiva Goswami and our acharyas that the residents of Vrindavan are listening to all these pastimes about Krishna in Dwarka, in Mathura. De itt Jiva Goswamitól és a többi ácsájánktól, más ácsájainktól azt halljuk, hogy Vrindában lakosai igenis hallgatják Krishnáról ezeket a ketteléseket Dvárakában. So because this book is a Bhava Grantha, it's a book where feelings are meant to understand it. Miután ez a könyv, ez egy Bhava Grantha, tele van érzésekkel, amiket meg kellene értenünk. What was the nature of their feelings? Hogyan éreztek ezzel kapcsolatban? In other places, when Krishna shows his opulence, it makes love shrink. Más helyeken, amikor Krishna megmutatja a gazdagságát, a bőségét, akkor az csökkenti a szeretetét. When Krishna showed his universal form to Arjuna in the battle of Kurukshetra, Amikor Krishna megmutatja Arjunának a Kuruksetrai csatamezőn az univerzális formát, that Arjuna who used to hang out with Krishna as his best buddy, ez ugyanaz az Arjuna, aki együtt szokott lenni Krishnával, mint a legjobb pajtása. they'd sleep on the same bed, Ugyanazon az ágyon aludtak, they'd eat off the same plate, ugyanarról a tányérról lettek, sometimes they were chasing after the same girls. néha ugyanazokat a lányokat kergették, They were best friends. legjobb barátok voltak. But suddenly, when he saw the universal form, Arjuna's love shrunk. De hirtelen, amikor meglátta az univerzális formát, akkor Arjuna szeretetet lecsökkent. And he started offering prayers to Krishna. És imádkozni kezdett Krishnához. Deva Deva Jagatpate, you're the God of gods, please excuse me for my offenses. Hogy a Deva Deva Jagatpate, az Istenek, kérlek bocsáss meg a sértéseimért. But when the residents of Vrindavan, when they hear about Krishna's opulence, Amikor viszont Vrindában lakosai hallanak Krishna bőségét, it doesn't work the same way. ez nem ugyanúgy működik náluk. Krishna kills a demon in Vrindavan. Krishna megöl egy démont Vrindában. And when the boys return at the end of the day, they run and they tell Mother Yashoda, És amikor a fiúk visszatérnek a nap végén Vrindávanába, akkor elmondják Yashoda mamának. there was this giant duck and it was trying to eat Krishna. Ott volt ez a hatalmas kacsa, és megpróbálta megenni Krishnát. And Krishna split him in two and killed him. És Krishna ketté hasította. And then an amazing thing happened. És megölte ezzel, és I saw it up in the sky. All these amazing people appeared. A régen megjelentek ezek a különleges személyek. There was a guy with 4 heads riding on a swan. Volt egy fickó, akinek 4 feje volt, és egy hattyún ült. There was another guy with 5 heads riding on a bull. How he was riding it, I don't know. Egy másik meg egy pikán lovagolt, fent az égben, nem tudom, hogy ez hogy lehetett. There was another guy who had eyes all over his body and he was riding on an elephant. Aztán volt még valaki, aki egy elefánton ült, és a teste tele volt szemekkel. And they all started showering flowers down on Krishna and offering prayers to him. És mindannyian virágokat kezdtek dobálni Krishnára, és imádkozni hozzá. And Mother Yashoda, you know what they said? They said, our Krishna is Bhagavan, is God. És Yashoda mama, tudod, mit mondtak? Azt mondták, hogy a mi Krishnánk, ő Bhagavan, ő Isten.
So what happened to Mother Yashoda's love when she saw that opulence? She heard the demigods were worshipping Krishna. Mi történt Yashoda mama szeretetével, amikor hallott erről a bőségről, erről a fenségről, hogy Krishnát imádták a félistenek? She didn't offer prayers to Krishna. Ő nem kezdett imádkozni Krishnához. Devaki and Vasudev, they offered prayers to Krishna. Devaki és Vasudev imádkozni kezdett. Yashoda picked up a stick to beat him. Yashoda pedig felkapott egy botot, hogy She tied him up with a rope. megköt összekötéllel. And when she heard from the boys about the demigods worshipping Krishna, Amikor hallotta a fiúktól, hogy a félistenek imádták Krishnát, what was Mother Yashoda's reaction? mit válaszolt erre? Really? My Gopal is Bhagavan. Isn't that sweet? Tényleg, az én Gopálom Bhagavan? Jaj, de jó! And she was proud of her Milyen little kedves. boy. És nagyon büszke volt rá. It didn't diminish her love. Nem csökkentette le a szeretetét. So similarly, when the residents of Vrindavan meet with Krishna in Kurukshetra, Ehhez hasonlóan, amikor Vrindavan lakosai találkoznak Krishnával a Kuruksétrán, it doesn't diminish their love. ez nem csökkenti le az ő szeretetüket. When the residents of Vrindavan are hearing, according to Jiva Goswami, they were regularly hearing about Krishna's pastimes in Dwarka. Ahogyan Jiva Goswami mondja, Vrindavan lakosai rendszeresen hallottak a dvárakai ketteléseiről Krishnának. They didn't start offering prayers to Krishna. De nem kezdtek imádkozni Krishnához, What happened to them? hanem mi történt velük. This is a very fascinating subject. Ez egy nagyon érdekes téma. Common devotees, when they become aware of Krishna's opulence, their love shrinks. General devotees. Az átlagos baktáknak, amikor hallanak Krishna fenségéről, akkor lecsökken a szeretetük. But when the residents of Vrindavan hear about Krishna's opulence, their love grows. Amikor viszont Vrindavan lakosai hallanak Krishna fenségéről, akkor a szeretetük tovább növekszik. Bhaktivinoda Thakur in Harinam Chintamani, he explains that there's two different categories of names of Krishna. Bhaktivinoda Thakur a Harinam Chintamaniban elmondja, hogy Krishna nevei két csoportra oszthatók. Mukhya Ogona Bede Krishna Nama Dviprakar Mukhya Nama Shrai Jiva Payu Sarvasar Hare Krishna Hare Krishna Mukhya Ogona Beda Krishna Nama Dvipakar. Krishna has two categories of names, Mukhya and Gona, or primary and secondary. Krishna neveit két kategóriára oszthatjuk, a Mukhya és a Gauna nevek. He says, Chilila Ashraya Kori Jata Krishna Nam. The names which describe Krishna's pastimes. Vannak azok a nevek, amelyek Krishna ketteléseit írják le. Those are his primary names. Ezek az elsődleges nevei. Vrindavan Bihari, Nandanandan, Radhika Raman. Those are all primary names indicating Krishna's pastimes. Ezek mind elsődleges nevek, amelyek Krishna ketteléseire mutatnak. Govinda, Gopal, Nandanandan, Radhanath. Those are all primary names. Ezek mind elsődleges nevek. The secondary names are names which describe Krishna's interaction with the material energy. A másodlagos nevek azok, amelyek Krishna anyagi energiával való bánását mutatják be. Srishtikarta Paramatma Brahma Stitikar Jagat Sanharta Pada Yageshvara Hara Hare Krishna Hare Krishna. So names like Srishtikarta, the creator of the universe, Olyan nevek, mint az univerzum teremtője, Srishtikarta. Paramatma, Brahman, these are all secondary names. Ezek másodlagos nevek.
And Bhaktivinoda says that if you chant the primary names, you'll get Krishna Prem. És Bhaktivinoda azt mondja, hogy ha az elsőleges neveket énekled, akkor megkapod a Krishna prémát. Whereas the secondary names are found in the Karma Kanda and Jnana Kanda sections of the Vedas. A másodlagos nevek pedig a Védáknak a Karma Kanda és Jnana Kanda részeiben találhatók. And he says Punya Moksha Dan. They give piety and liberation. Ezek jámborságot és felszabadulást adnak. So we're starting in the beginning in Vrindavan. We've gone to Mathura, now we're going to Dwarka. Elkezdtük az elején Vrindavanában, most eljöttünk Mathurába és Dwarkába. And on our journey we like to look back, but we also like to look forward. És az utunk során szeretünk időnként visszanézni, de előre is akarunk And see the connection between the beginning of our journey and the end of our journey. Mert szeretnénk látni a kapcsolatot az útunk elejétől végéig. The beginning of our journey is in Vrindavan. Az útunk eleje az Vrindavanában volt. Now the residents of Vrindavan are hearing about the pastimes of Dwarka, the opulence there. Most a bridgebászik hallanak a dvárakai keftelések fenségéről. And this does something to their hearts. És ez valamit csinál a szívükkel. To repay his debt to them, Azért, hogy visszafizesse az adósságát neki, Krishna comes as a sadhu. Krishna eljön, mint szádu. He tells the gopis in the 33rd chapter of the 10th canto, Yapratiyatu sadhuna. To repay your debt, I have to become a sadhu. A 10. ének 33. fejezetében mondja a gópiknak, hogy azért, hogy visszafizessem nektek az adósságomat, ezért muszáj majd And he száduvá comes as Chaitanya Mahaprabhu. És eljön, mint Chaitanya Mahaprabhu. And the same spirit of Krishna Katha that's going on in Vrindavan Ugyanebben a hangulatban, a Krishna Kathának ugyanebben a hangulatában, ami most Vrindavanában where the residents of Vrindavan are hearing about the pastimes of Dwarka and feeling separation from Krishna, hogy Vrindavan lakosai hallanak a dvárakai keftelések fenségéről. the same spirit of intensity that arises in their hearts when they hear about that opulence Hallanak Krishnával, és ugyanez az intenzitása az érzéseknek, ez a hangulat, ami keletkezik bennük, amikor hallanak ezekről a fenségekről Dvárakában. the same Krishna reenacts in Jagannath Puri. Ugyanezt eljátsza Krishna, ugyanez a Krishna. He comes as Chaitanya Mahaprabhu, Jön, mint Chaitanya Mahaprabhu. and just as the residents of Vrindavan are coming together and hearing about the pastimes in Dwarka and that, És ugyanúgy, ahogy Vrindavan lakosai összegyűlnek és hallanak a dvárakai keftelésekről. so Krishna in the form of Chaitanya Mahaprabhu along with his devotees, they're experiencing the same thing in Jagannath Puri. Krishna Chaitanya Mahaprabhu formájában, amikor összegyűlik a baktáiba, a Jagannath Puriban, ugyanezeket az érzéseket tapasztalja. And there's a mixture of opulence and sweetness. És egy ilyen keveréke van a fenségnek és az édes hangulatnak. When Chaitanya Mahaprabhu sees Jagannath, Krishna in Jagannath Puri, Amikor Chaitanya Mahaprabhu látja Krishnát, Jagannathot, Jagannath Puriban, how does he address Jagannath? hogyan fordul hozzá? Mahaprabhu mani mama nima kori dvani nana vajja kola hali kichi nashuni Hare Krishna. This is a verse from the Madhya Lila chapter 13 about Rath Yatra, Chaitanya Charitamrita. Ez a Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 13. fejezetében van ez a vers, ahol Chaitanya Mahaprabhu Manimának Ratha Yatráról szól ez a fejezet, ahol Chaitanya Mahaprabhu Jagannathhoz fordul. And he's addressing Jagannath as Manima, Manima. És úgy fordul Jagannathhoz, hogy Manima, Manima. It's kind of like saying, I don't know how you'd say in Hungarian, but like saying, excuse me, sir, Mr., oh Lord. Kedves Uram, ennek fordítható. It's a secondary name.
másodlagos név. We just heard about primary and secondary names. Most hallottunk az elsődleges és másodlagos nevekről. Why is Mahaprabhu speaking to him, to the Lord, with the secondary name? Miért hívja Mahaprabhu egy másodlagos néven az Urat? And sometimes Kaviraj Goswami also says that Mahaprabhu is addressing him, Jai Jagannath. És Lilas Kaviraj Goswami azt is mondja, hogy néha Mahaprabhu úgy szól hozzá, hogy Jai Jagannath. Why doesn't he say Jai Radhanath? Miért nem azt mondja, hogy Jai Radhanath? What is this Jai Jagannath, the Lord of the universe? Mi ez a Jai Jagannath, az univerzum? It's a secondary name. Ez egy másodlagos név. So there's some great depth to this point. Ennek a pontnak nagyon nagy a mélysége. In the pastimes in Kurukshetra, in the pastimes of Jagannath Puri, A Kurukshetrai és a Jagannath Puri beli kettelésekben we find a mixture of both sweetness and opulence. a fenség és az édesség keverékét találjuk. But the nature of the opulence in those two places is that it increases the sweetness. De ezen a két helyen az a természete a fenségnek, hogy ez növeli az édes hangulatot. Prior to the coming of the six Goswamis, who could understand the 10th canto of the Bhagavatam? A 6 Goswami eljövetele előtt kiértette a Bhagavatam 10. énekét. And someone might say, oh, Braj Lila is most important. Van, aki azt mondhatja, hogy a Braj Lila a legfontosabb. But if Braj Lila is the most important, then what's the purpose of Mathura and Dwarka Lila? De hogyha a Braj Lila a legfontosabb, akkor mi a célja a Dwarka és Mathura Lilának? And nobody could understand that És ezt senki nem értette. until Jiva Goswami wrote Gopal Champu Amíg Jiva Goswami meg nem írta a Gopal and Champu. explained the purpose of the Mathura and Dwarka Lila is to entertain the Brijbasis. És elmagyarázta, hogy a Mathura Dwarka Lilának az a célja, hogy szórakoztassa a Not Brijbászokat. just entertain, but to increase their feelings of separation. Nem olyan értelemben szórakoztassa, hanem hogy növelje a Brijbászik elkülönésben érzett érzéseit. And this is what happens in Jagannath Puri. És ez történik Jagannath Puriban. And this is the essence of our sampradaya. És ez a lényege a mi szampradayánk. So it's kind of a long, crooked path we're going on today. Egy ilyen kanyargós úton mentünk ma, But I feel like I got to the place I wanted to go. de úgy érzem, hogy eljutottunk oda, ahova el akartam jutni. I'd like to read to you a statement from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati from a lecture he gave. Szeretnék olvasni nektek egy kijelentést Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurdtól egy leckéből, amit adott. Which I think, if we contemplate on it, it can help us as individuals to apply what we're speaking about today in our lives. Ami, hogyha elgondolkodunk rajta, akkor segít nekünk abban, hogy mint egyének alkalmazzuk ezt a saját életünkben. It's a long, convoluted path we just went on today. Nagyon kanyargós volt az út ma. And about the feelings of Vrindavan, how the Bhagavatam is a Bhava Grantha. A Vrindavanban megtapasztalt érzésekről, arról, hogy a Bhagavatam Bhava Grantha. What do I do with it? Ehhez mi közöm nekem? Srila Bhaktisiddhanta, he said, Srila Bhaktisiddhanta azt mondta, 2 sentences. 2 mondat. The artificial imitative path displayed by some so-called Mahajans is karma kanda. Az a mesterséges út, ami csak az utánzáson alapul, és amelyet az úgynevezett Mahajanák követnek, karma kanda. Not bhakti. Nem bhakti. Bhakti is the soul's natural propensity, A bhakti a lélek természetes. whereas karma kandiya is a temporary act to wring some temporary material results from the material world. A karma kandiya pedig egy olyan ideiglenes cselekedet, amely csak arra van, hogy valamilyen ideiglenes anyagi eredményt csak facsarjon ki az anyagi világból. So we can study the Bhagavatam
through the Aya Vanashram, like Jarasandha. Tanulmányozhatjuk a Bhagavatamot. And we can hear about a Varnashram Dharma szemszögéből nézve, mint Kamsa. we can hear about the opulence of Dwarka and say, that's my God. Hallhatunk Dwarka fenségéről, és mondhatjuk azt, hogy ez az én Uram, But az én Istenem. Bhaktisiddhanta Saraswati says that persons who are worshipping him in that way, De Bhaktisiddhanta Saraswati azt mondja, hogy azok, akik így imádják őt, he said it's just artificial and it's imitative. ez mesterséges és utánzáson alapul. It's just karma kanda, it's not bhakti. Ez karma kanda, nem bhakti. Bhakti is something which comes from the heart in a natural way. Bhakti az valami, ami a szívből jön természetesen. So, Srila Bhaktisiddhanta, Vishnu Chakravarti Thakur, Srila Bhaktisiddhanta, in another place he said Bhaktisiddhanta egy másik helyen azt mondja, that our eternal duty is to try to relieve the suffering of separation that the residents of Vrindavan are feeling from Krishna. hogy az örök kötelességünk az az, hogy próbáljuk csökkenteni azokat a fájdalmas érzéseket, amelyeket a Brijbászik az elkülönésben Krishnától tapasztalnak. So Chaitanya Mahaprabhu teaches us how to do that. Chaitanya Mahaprabhu erre tanít minket, hogy hogyan And that csináljuk. begins by understanding the feelings of the residents of Vrindavan. És ez ott kezdődik, hogy megértjük a Brijbászik érzéseit. That's the purpose of our bhajan. Ez a bhajanunknak a That's the purpose célja. of our Bhagavatam class. Ez a Bhagavatam leckénknek a, That we come together and we hear about these pastimes. hogy összejövünk és hallunk ezekről a tettelésekről. And we try to understand the feelings of separation that the residents of Vrindavan feel. És megpróbáljuk megérteni azokat az elkülönülésben tapasztalt érzéseket, amelyeket a Brijbászik éreznek. And how, when they go to Kurukshetra, what happens? És arról, hogy mi történik akkor, amikor elmennek Kuruksétrára. And they see Krishna there. Látják ott Krishnát, And they say, oh, Krishna, now you become a big man. és azt mondják neki, hogy ó, Krishna, na most nagy ember lettél. And everybody says that you're God. Mindenki azt mondja, hogy Isten vagy. Do you still remember the residents of Vrindavan? Emlékszel még Vrindavan lakosaira? Do you still remember your mother and your father? Emlékszel még az édesanyádra és apukádra? We want you back in Vrindavan. Szeretnénk, ha visszajönnél Vrindavanába. That's the purport of Mathura, Dwarka, Lila, and Kurukshetra. Ez a magyarázata a Mathura, Dwarka, Lilának és Kuruksétrának. That's the purport of Puri Lila with Mahaprabhu. És ez a magyarázata Mahaprabhu Puri Lilájának. That's the purport of Rath Yatra. Ez a magyarázata a Ratha Játrának. That the residents of Vrindavan have come to Kurukshetra. Hogy Vrindavan lakosai eljöttek Kuruksétrára, And they see their Gopal has become a big man. és látják, hogy az ő kis gopájuk valami nagy ember lett. And they want, the Rath Yatra means they want to rescue him from the hands of mechanical organized religion. Ratha Játra azt jelenti, hogy meg akarják őt menteni a mechanikus szervezet vallás kezei, karmai közül, And bring him to the village of their heart. és vissza akarják hozni a szívük falvába. And that's the purpose of our sampradaya. És ez a célja a mi szampadájánknak. So these are very subtle things. Ezek nagyon finom dolgok. The Bhagavatam is meant to help us to understand the feelings of Krishna and the feelings of his devotees. A Bhagavatam arra van, hogy képessé tegyen minket, hogy megértsük Krishna és a baktái érzéseit. How is it relevant to me, who is just a toilet full of all the most nasty material desires? Lenne ez releváns számomra, aki csak egy WC vagyok, tele nagyon csúnya anyagi vágyakkal. We're taught we should just come and hear about these things.
de azt tanuljuk, hogy csak jöjjünk és halljunk ezekről. Shrindvatam svakata Krishna punya shravana kirtan hridyanja sohya badani vidanoti saritsatam. And something will happen to our hearts. És valami fog majd történni a szívünkkel. We want to hear about all of Krishna's Lilas. Akarunk hallani Krishna összes lilájáról. Not just the Vrindavan Lila. Nem csak a Vrindavan liláról. We also hear about the Mathura and Dwarka Lila. Mathura és Dwarka liláról is hallunk. But we want to hear about it in the mood of the residents of Vrindavan. De ezekről Vrindavan lakosainak a hangulatában akarunk. And for that, our Acharya's Jiva Goswami has given us Gopal Champu. És ezért, vagy ehhez adta nekünk Jiva Goswami a Gopal Champu. Sanatana Goswami has given us Brihad Bhagavatamrita. És Sanatana Goswami adta a Brihad Bhagavatamritát. Rupa Goswami has given us Lalita Madhav. Rupa Goswami adta a Lalita Madhavát. And in all three of these books, it's discussed about the feelings of the residents of Vrindavan hearing about Krishna's Dwarka and Mathura pastimes. És mind a három könyvben, amit említettünk, le vannak írva a Vrindavan lakosainak az érzései, amikor hallanak Krishna Mathura Dwarka lilájáról. So this is a purpose of this Mathura and Dwarka Lilas. Ez a célja ezeknek a Mathura Dwarka liláknak. A very deep secret that our Goswamis revealed that nobody else knew before they came. Egy nagyon mély titok, amelyet a Goswamijaink tártak fel, és amiről sosem hallott senki előttük. And this is something of a purport to this 50th chapter of the 10th canto, when Krishna builds the Dwarka. És ez a magyarázata, vagy ez fűződik hozzá ehhez az 50. fejezethez, amikor Krishna megépíti Dwarkát. So we went on a long journey today, very crooked. Hosszú utat jártunk ma be, és nagyon kacskaringósat. I hope everybody was able to follow us and didn't get lost on the way. Remélem, hogy mindenki tudott minket követni, és senki nem veszett el. Anybody have any reflections or comments on this today? Van, akinek van valami gondolata ezzel kapcsolatban? Igen, megpróbálom tehát igazából csak kontrollálni szeretném, hogy jól értem el. He just wants to double check that he understood something. Ja. Szóval az, hogy most hallgatjuk ezt a Bhagavatamnak ezt a fejezetét. So just hearing this chapter of the Bhagavatam. És kapunk egy olyan szemléletet, ami a gopiknak a szemlélete. And receiving a perspective, which is the perspective of the gopis. Akkor igazából minket ez segíteni fog ahhoz, hogy úgy kezdjünk érezni, mint a gopik. This will help us to someday start feeling like the gopis. Vagy mint Vrindavan lakosai. Or like the Brajbasis. Igen, nem. Igen, nem. It's not that by dint of our sadhana, in hearing it like these things, even this is going to happen. Igen is, meg nem is. Nem arról van szó, hogy a szadanánk eredményeképpen, akár erről hallva is, hogyha ez a szadanánk, ez meg fog történni. We have a phrase, bhajan pranali, which means a system of bhajan. Van egy ilyen kifejezés, a bhajan pranali, ami azt jelenti, hogy bhajan rendszer. There's many different systems of bhajan. Sok fajta bhajan rendszer van. But most of them are kaitava dharma. They're cheating. De a legtöbb közülük ez kaitava dharma. Because they're meant for my pleasure, for my benefit. Mert az én örömömről szól. So even if I'm hearing the Bhagavatam with a desire that, yeah, I'm going to become a gopi, so I want to read this chapter, that's also kind of cheating. Még hogyha a Bhagavatamot is olvassuk ezzel a motivációval, hogy igen, gópi akarok lenni, és akkor most olvasom ezt a fejezetet. The purport of the Bhagavatam and how to hear the Bhagavatam is found in the Gambhira in Jagannath Puri. A
Bhagavatam magyarázata, és annak a magyarázata, hogy hogyan olvassuk a Bhagavatamot, az a Gambirában található Chaitanya Mahaprabhu. Gambira Bhajan Pranali, that system of bhajan in the Gambira, that's the Bhajan Pranali of our Sampradaya. Ez a Gambira Bhajan Pranali, ez a mi szampadájánknak a bhajan rendszere. So bhajan's going on there. What's the nature of it? Szóval ott folyik a bhajan, mi a természet ennek? Sri Damodar Goswami is doing kirtan. Szóval Damodar Goswami kirtanozik. Ramananda Roy is reading Bhagavatam and different pastimes. Ramananda Roy olvassa a Bhagavatamot és különböző ketteléseket. But they're not doing it for their self. De nem saját maguknak, They're doing it for the pleasure of Chaitanya Mahaprabhu. hanem Chaitanya Mahaprabhu örömére. Why are they doing it for Mahaprabhu? Miért? Because he's Krishna, Mert ő Krishna, trying to understand Radharani's mood. aki próbálja megérteni Radharani hangulatát. What is Radharani's mood? És mi Radharani hangulata? She's feeling separation from Krishna. Ő elkülönülést érez Krishnától. So the gopis in Braj, when Radharani is feeling separation from Krishna, they do Krishna kirtan. Vrindában gópiai, amikor Radharani elkülönülést érez Krishnától, akkor ők Krishnáról énekelnek. That's the bhajan pranali of the gopis of Braj. Ez a Braj gópiknak a bhajan pranali. The same Braj gopis have come in Gora Lila, Ugyanezek a Braj gópik most eljöttek a Gora Lilában, and they're trying to help Krishna to understand the feelings of Radha. és próbálnak segíteni Krishnának abban, hogy megértse Radha érzéseit. And they're trying to help Krishna in the mood of Radha to have union with Krishna. És próbálnak segíteni Krishnának, aki Radha hangulatában van, hogy találkozhasson Krishnával. Union in the form of that Krishna kirtan. Találkozhasson ennek a Krishna kirtannak a Union in that formájában, form of that Harikatha. hogy ennek a harikatának a formájában. And they're taking help from their followers. És a követőiktől fogadnak el segítséget. So just right near the Gambira is Siddhabakul. Ott van a Gambira közelében, nagyon közel a Siddhabakul. And that's where Sanatana Goswami is staying. That's where Haridas Thakur and Rupa Goswami are staying. Itt lakik Sanatana Goswami, Rupa Goswami és Haridas Thakur. And they're being engaged, along with Raghunath Das Goswami, they're being engaged by Sri Damodar Goswami and Ramananda Roy in this kirtan. És őket Swarup Damodar Goswami és Ramananda Roy lefoglalja ebben a kirtanban. It's like you put out an advertisement every time there's a class at Govindas. Tomorrow we're going to have this class. Mint ahogy ti is kiírjátok minden alkalommal, amikor lecke van, hogy a Govindában lecke So lesz. devotees, please come. Bakták, gyertek! So Sri Damodar and Roy Ramananda are putting out an advertisement on Transcendental Facebook. Swarup Damodar és Roy Ramananda a transzcendentális Facebookra kitesznek egy hirdetést. We have kirtan going on in the Gambira. Haridas Thakur, you come, and Rupa Goswami, and Raghunath Das Goswami, you come. És meghívják Haridas Thakur, Rupa Goswamit, Raghunath Das Goswamit, hogy jöjjenek el a kirtanra, mert kirtan folyik a Gambirában. Because Chaitanya Mahaprabhu is crying in separation from Krishna. Mert Chaitanya Mahaprabhu ott sír a Krishnától való elkülönülésben. So we have to help him. Kell, hogy segítsünk neki. And so they're engaging their followers to come and do the kirtan. Így lefoglalják a követőiket, hogy kirtanot. And their followers are engaging their followers, A követőik pedig lefoglalják a saját who are engaging their followers. akik lefoglalják az ő követőiket. The gurus are engaging their disciples. A guruk mind lefoglalják a tanítványaikat. And this is the kirtan of our sampradaya. És ez a szampadájának a kirtan. Our bhajan pranalis, we're doing this kirtan not for us, A mi bhajan pranálink az az, hogy ezt a kirtant, ezt nem magunknak but we're csináljuk, trying to do it for the pleasure of Chaitanya Mahaprabhu. hanem próbáljuk Chaitanya Mahaprabhu örömére. But I can't approach Chaitanya Mahaprabhu. De nem tudok oda menni Chaitanya Mahaprabhu. My Gurudev is bringing me. De a Gurudevám hoz oda. This is a kirtan of our sampradaya. Ez a szampadáján kirtanja. And this is the point of our Goswamis writing these books about this Dwarka Lila and Vrindavan Lila. És ez a lényege annak, ahogyan a
Goswamiaink írnak erről a Dwarka Mathura Liláról. So the answer to your question is igen, nem. A válasz a kérdésre, tehát az, hogy igenis, meg nem is. Okay. Is that all right? Kosteshri? Köszönöm szépen ezeket a történeteknek a kibontását. Thank you very Köszönöm much for szépen, this hogy beautiful Prabhunak ezt a kérdést, mert egy nagyon érdekes dolgot értettem most meg. expansion of it. I thank you also for the time I asked this question because I understood something very interesting. Egy ukrán származású bakta írt egy könyvet, ami most nagyon a bakták között terjed. Purchased the book here, which is really spreading among the devotees. Ahol ő leír, mintha Krishnával egy bizonyos kapcsolatban lép. And this devotee writes You speak about, louder, the devotees can hear online. this devotee writes about his exchanges with Krishna, a Krishnával való Igen, nem, Krishnával kapcsolatban, és akkor megy egy dialógus. in connection with Krishna, and there is like a conversation. És a bakta kérdezi Krishnától, hogy miért van az, hogy a Vaishnavoknak úgy kell érezni magukat, mint egy ürülék. And the devotee asks Krishna, why is it that Vaishnavas are supposed to feel themselves like a stool? Fill themselves? Like stool. Oh, feel like they're stool. Feel like they're stool. És Krishna azt mondja, hogy minél kisebbnek érzed magad, annál nagyobb vagyok én a szemetekben. And Krishna says, because the smaller you feel, the higher or the bigger I am in your eyes. És akkor az a megértés jött nekem, hogy én nekem nem kell azzal foglalkozni, hogy én milyen vagyok. And my understanding came from this, that I don't have to pay attention to where I am at now. Hanem az legyen a motiváció, hogy minél jobban ismerjem meg Krishnát, hogy ő legyen minél nagyobb a szememben. But my motivation should be just to get to know Krishna more and more, so that he becomes bigger and bigger in my eyes. És akkor ezáltal valami történik majd velem, hogy akkor én is tudnak jobban haladni ezen az úton. And then by this, something will happen with me and I can go forward on this path. És ezek a leckék nagyon bontják kifele előttem a Krishna. A bridge-balszik érzését, hogy hogyan kell nekünk. And these classes really open for me the feelings of the Brijbasis and how we want to feel, how we should feel. This is community. Ez a közösség. This is why we wear dhotis and saris. Ezért hordunk dhótit meg szárit. I don't know if Krishna was, Radharani was exactly wearing a sari. It's not described. Nem tudom pontosan, hogy Radharani most száriban volt, vagy nem, ezt nem írják. Some people say, then why should we wear dhotis and saris? Akkor erre valaki azt mondja, akkor minek viselünk dhótit It's a szárit? simple answer. Nagyon egyszerű a válasz. Because when you go to Vrindavan, that's what the Brijbasis wear. Mert amikor elmentünk Vrindávanába, akkor a Brijbásik ezt hordják. And we want to go to India, to Vrindavan and Mayapur every year. Akarunk menni Indiába, Vrindávanába, Mayapurba minden évben. And we want to think about what they're doing. És arra akarunk gondolni, hogy ők mit csinálnak. So when I see all the devotees wearing dhotis and saris, it reminds me of Vrindavan. Amikor látom, hogy a bakták dhótikban, szárikban vannak, akkor ez emlékeztet minket. We want our communities to be like Vrindavan. Szeretnénk, hogyha a közösségeink olyanok lennének, mint And not just Vrindávan. remember the dress there, És nem csak a ruhára emlékezni, but to remember their feelings hanem az érzéseikre. and how they come together in so much affection, so much love, and they have Krishna Katha and Krishna Kirtan. És hogyan jönnek össze annyi szeretettel, és hallanak Krishnáról, Krishnakatát végeznek. It's not like ordinary religion in the church, Nem olyan, mint a közönséges vallása a templomokban, but this is a transcendental, loving community. hanem egy transzcendentális, szerető közösség. And yes, we're just neophytes and we're trying to figure out how to approach it. És igen, kezdők vagyunk, akik csak próbálnak rájönni, hogy ezt hogyan lehetne egyáltalán megközelíteni. But if we just follow this thing, we just do this thing, we just come together and hear Krishna Katha. Hogyha követjük ezt, és összejövünk, hogy halljunk Krishnáról, And we do it as service for our Gurudev. és
ezt a gurunknak végzett szolgálatként. And we discuss. We have some feelings about it. És megbeszéljük, érzéseink is benne vannak. Then Debrecen becomes Vrindavan. Akkor Debrecenből Vrindában lesz. Okay, so we should stop there. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Gaur Premanandi, Vanchakalpadribhascha, Kripa Sindhu Bhyevacha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakoti Vaishnavrinda ki jai. Shri Iskand Debrecen Bhaktas ki.